Itt vagyok, sziasztok, sziasztok. Jaj. Mindig elcseszek valamit, ez nem igaz. Ez nem igaz. Szörnyű. Szörnyű. Atya ég. Na, azt hiszem, hogy most jók vagyunk. Bom. És ismét kilép. Hát ilyen nincs. Ilyen nincs. Halló? Hang van, játéknak van hangja. Folytassuk. Nem bírom ki. Nem bírom ki a játék nélkül, egyszerűen. Közben lett új hősünk is, vagy mi az, karakterünk, Karlach. Meg szeretném nézni, nem voltunk még vele harcolni. És nem bírom ki sajnos. Megtaláltuk éjsötétet is, vagy mély sötétet? Under valami. Igen, itt van Karlach. Ő neki nagyon baszónak kell, hogy legyen. Ő a berserker dükkitörés. Ezt még nem tudom, hogy működik, mert még nem használtuk. Annyit tudok, hogy kapnia kell az a damage-et. Vagy ő neki kell adnia, ugye? Na. Azt nézegetem még. Na mindegy, először is lépjünk ki. Lépjünk ki a... Szegény Gilt, sajnálom, hogy itt hagytuk amúgy. Hagyjuk el a tábort. Ugye itt fejeztük be a goblinok táboránál, meg akartuk találni Helszint. Hogy is hívják? Hol van? Nem ez szuszurfát. Micsoda, keres egy szuszurfát. Ja, ez nem az. Baszki, nem tudok kiigazolni a questeken se. Mindegy. Azt nézem, hogy vannak-e olyan buffok, amik nem járnak le úgy, hogyha most rá magunkra rakom, bemegyek a harcba és nem jönnek le. Ez támadó erő. Ez damage. Ez egy parancs. Hosszú pihenésig azt mondja. Akkor ez nem jön le, ugye? De, mert koncentrációs. A T. Koncentráció. A varázslónak a varázslat fenntartására kell koncentrálnia. Egyszer csak egy koncentrációs varázslatot tudnak varázsolni, és a koncentrációjuk megszakadhat. A sebzést kapnak. Na ez a baj. Két körig rövid pihenő bónusz akció, ez talán előny a támadó dobásoknál. Na nézzük, rátesszük Karlára. Magunkra tettük, és lejár, látjátok? Két körig azt írja. Ez is két körös. Hát... De ez viszont hiába hosszú pihenésig. Na érted, ez is hosszú pihenés, de koncentrációs. Lejár. Mindegy, felrakhatom amúgy védj, meg egy szövetséges, az
aberrációk, égi lények, elementálok, tündék, ördögök és éri halottak támad, és ez semmi. My faith will guide me. No, mindegy, menjünk. His name is his voice absolute. His troops will disarm you and draw you the truth. Azt nézem, hogy el akartam lopni itt az árustól egy pár cuccot, de lehetetlennek tűnik. Túl sokan vannak. Ott húgyozik. Nem lehet őt elcsalni amúgy? I got stuff if you got coin. Nicked him off the dead, didn't I? Ez kéne nekünk amúgy. De amúgy elcseréljük. Azon gondolkozom, hogy Karlának nem jó a kétkezes kard? Nem tudom. Get moving. Tease you and throat you and redden. His name is Ragslan, his voice absolute. With fragulous crown and with scepter abraid, Ragslan, short work of the innkeeper made. The inn burnt to ash. The captives were many. Goblin kind had reduced them to cowering filthenny. So raise it, your goblets, and drain them with pride. Draw Ragslan, the true soul, had led you galad. I reckon Draw Ragslin's the gobbo in charge, the way this one's carrying on. Bravo! Who's that? Friend of yours? You up to something? Oh, certainly not. What are you doing? I'm busy here. You lying. To you? Never. Come, let's continue our ballad. Draw Ragslan, draw Ragslan. I am draw Ragslan. Tumptuous, draw Ragslan. Aha, vajon? Broke him. Wait, wait. Draw Ragslan, we pray, we... Come on, pigeon. Back to your cage. Now, look what you've done. Hát ezt elbasztuk. Of course. Ne menj sehova, Voló, megmentelek. Volót jelentős kényszer alatt találtuk a goblinoknál fellépni. Egy őr vezette be a táborunk belsejébe, nyilvánvalóan segítségre van szüksége. Jó, de hát így, hogy... It was a Keep drinking. You lot spend all your boozed up. We have to find Halsin before it's too late. I doubt these goblins care much for their prisoners' welfare. Finding him is one. Statue Getting of out Selena. safely is This something. room must be Mennyit getting beszélnek, into basszus, várjatok. Meg kell találnunk Halsint, ugye? Igen. Mielőtt túl késő lenne, kétlem, hogy ezek a goblinok sokat törődnek a fogjaik jólétével. Megtalálni őt egy dolog, biztonságba jutatni őt, az már valami egészen más. És ide be tudunk menni? Oh, come
Az hittem, hogy azért egy picit nehezebb lesz ide bejutni. Oi! Ain't no party in here. We're doing the Absolute's work. As the symbol glows, power courses through you. Authority. Megint ez a szimbólum. Nem azért vagyok itt, hogy egyszerű őrrel beszélgessek. Megtévesztjük. Audiencián van a főnöknél. Nem kell tudnod az üzletemről, mozgás. Megfélemlítés az a nagyobb sikerrel járnánk, de meg kéne tévesztenünk, nem? Már csak azért karizma pontért. F5. Right. Well, you ain't the first foreign type, I suppose. Gonna have to be a bit more specific though, mate. Absolute's got a few favourites around here. You here to see Priestess Gut, Boss Ragsling, or the Drow? Ez baj. Valamit olvastunk itt a könyvben. Gut papnőhöz, Ragsling főnökhöz vagy sötét elfhöz jöttél. Akkor itt megint nyomunk egy F5-öt. A sötét elfet nézzük meg. Audience is right. She's an uppity one and no mistake, but she knows her business. She's in telling the war chiefs what's what. Next raid's gonna be a big one, I hear. Most olyan eltaláltuk a helyes választ. They're just having a bit of fun. Seluna. As if mingling with a horde of goblins wasn't bad enough. Let's do what we have to do, then get out of here. Good. Seluna is a bad omen. Just look what's befallen her temple. Though, I'll grant it must have been impressive once, in all its profane glory. Until someone raised it. No matter. I'll breathe easier once we're clear of this place. Úgy tűnik, csodálod azt, aki ezt a helyet romhalmazzá tette. Van valami mondani valód? Only that you're overthinking a simple deduction I made. Meggyőzzük. Meggyőzzük. De bízhatsz bennem. Jó magasat kell dobni. De hát, azt megdobjuk. You're not going to let this go, are you? You might wish you had. I worship Shah, the mistress of the night. It is my holy mission to oppose Seluna, her teachings and her followers. Now that you have the truth, please don't make a big fuss about it. Fantastic! Monsters in our minds and around our campfire. Majd eldöntöm, hogy csinálok-e felhajtást, vagy sem. Nehéz megbízni valakiben, aki elhallgat előlem dolgokat. Elmondhattad volna, meddig akartad ezt titokba tartani. Nem egyeztem bele, hogy csatlakozz egy sárimádóhoz. Nem érdekel, hogy kit imádtok. Nekünk nagyobb problémáink vannak. True. I didn't think you'd react so pragmatically. Perhaps I should have told you sooner. Talán. A jövőben elvárom, hogy őszinte legyél. Egyelőre hagyjuk ennyiben. Gladly. Úgy érzem, hogy kezdünk bejönni Shadowheartnak. Nézzük csak meg, hogy is kell. Hogy?
változó. Ő semleges. Ő is. So Jó. much fun that those thieves almost got past. Nagyon sok az Isten itt teli vannak avval a dobba, háborús dobba, Came a visit in return. ami nem jó. Piece of real. Abszolútum főpapnője, igaz gutlélek, hívő muzulmán. Itt vagyunk. Vile idolatry. Jó napot. Makes my stomach turn. Smells like burnt Once the flesh. goblin's decorations are an improvement. Hűha. Itt vagyunk. Öld meg mindhárom vezetőt, és hol vannak ők? Aha, ő az egyik. The absolute mark on your flesh. Yeah. And then I'll hear her voice. You're too feeble. Her voice is a blade. It'll cut your brain to bits. Nem tudom, na mindegy, megpróbáljuk. Ajaj. Now here's somebody special. The Absolute has touched you, hasn't she? Persze, hogy. Princess Gut needs to touch you too. Hold out your arms so I can mark your Engem te nem flesh. fogsz elelgetni. A priestess. One of the leaders, no doubt about it. Let's make her squeal. What's that? Tell your friend to keep quiet, or he'll lose his good eye. Ne törődj vele, mesélj erről, papnő. Ready for the fire, are ya? Miért hagynám, hogy megbélyegezzenek? Let's the faithful recognize one another quick sharp. That way nobody'll mess with ya. And it's charged with magic. Ordinary slobs can't see it. Only us that follow the Absolute. You ready? Brace yourself. This'll sting. Megcsináljuk. Mentek. F5. Nyújtsuk ki a kezünket. Shadowheart nem értette egyet, ez nem lesz jó. Hold still. De azért megnézzük. As pain muddles your thoughts, your minds become entangled. A familiar sensation. She too carries a parasite. Darkness seems to swallow the temple, leaving you with a vision of the goblin priestess receiving instruction from a handsome young man. Gyerekek, itt mindenkinek van parazitája. The vision dissolves away. You stand before the goblin priestess in the temple once again. Her faith floods into you, a tide of shuddering ecstasy. Her tadpole nestles within that mania, secure, hidden. I feel you in there. Digging around. Works both ways. And I saw some weird shadows swimming around in your head just now. Maybe I can help with that. Us true souls gotta look out for one another. Jó, ezt újra töltöm amúgy. Meg akarom nézni a másik lehetőséget is. Hogy akkor azonnal harca lesz? Vajon? Nem tudom, hogy működik-e már a Twitch extension, azt jól lenne meg kideríteni. Tehát gondolom telefonról nem fog menni. You ready? Aha, telefonról nem. This'll sting.
Igazából nem szeretném ma ezt végigcsinálni. Maybe you don't need it. After all, you're special, ain't you? Like me. She probes your mind, tangling your thoughts with hers. A familiar sensation. She too carries a parasite. Darkness seems to swallow the temple. Ez ugyanazt mondja, mint előbb. Vision dissolves away. You stand before the goblin. Your minds brush against one another, but are swiftly parted. Don't want to get intimate in front of the novices. Fair enough. Got some weird shadows in your head. Maybe I could help with that. Us true souls gotta look out for one another. Wow, van olyan támadás. Beszélhetnénk négy szem közt? Don't want this rabble interfering with true soul business. Let's go to my chapel. Oi! Priestess! We want them all. Deluded cultists who thought Ain't we good enough for the absolute? Elvisszük őt. Meg lesz basszanítva. Mozgás, mozgás, mozgás. Oi, come here. I ain't waiting around. Nem, ha mindjárt meghalsz, itt nincs csak. Azt nézem, hogy aha, ők nem látnak el ide, jó, őt megöljük. Assassination fog történni. Konkrétan. Ready to clear your head? Whatever the absolute tells me to. Don't worry, she loves you. I can tell. Don't be shy. F5. Várjátok, hogyha beállok a hátam mögé, úgy lehet, hogy nagyobb a damage. Akció. Ha menjen. Azt a kurva mekkorát kapott! It's about to be returned in kind. 10 HP-n maradt, bassza meg! 10 HP-n maradt! There's a little parasite in that corpse. You should take a look. Így eltűnt. Nem is volt itt amúgy soha. Ez csak egy illúzió volt. Mondjuk Will kapott egy nagyot. Tehát az kezelhető, ugye? De jelenleg csak egy potion fog inni Will. Jajjajjajjajjajjaj, gyerekek, ez a Karlach, ez odabasz. Nincs potionünk Will számára. De van. Sharp as ever. Trust no one. Mondjuk amúgy egy erős AOE-t nyomott el. Kézleti... Aha! Ezt saját magunkat tudjuk ezzel gyógyítani. Aha. És konkrétan kézrátétel töltések, és azt hogy tudom visszaszerezni? Várjatok. Újra termelődő erőforrás. A áldatérintés varázslathoz kapcsolatban, oké, ezt értem, de hogy mitől újra termelődő?
Azt nem tudom mitől. Strange power resonates within the corpse. It calls to you. Follow your instincts. Don't be afraid. Your limbs move of their own accord. Wow. There's something of value here. Something your mind craves. Oké, kérjük Why let akkor. its host's memories go to waste? The tadpole has absorbed it all. Its experience could nourish you. Várjuk, ilyen már történt, nem? Hát, hogy a teste vezesse üdvözölje a parazita befolyás... Aha. Erről a parazita játszik veled, állja neki bölcsesség, kényszerítsd az elmédet, hogy csukd be, nem hagyja magát befolyásolni. Hát dobjunk egy ilyet, de ezt úgyse dobjuk meg. De mi ez a tiltott tudás? Ja, ezt a könyv, nekromanyukon könyvből kaptuk, de nem dobtuk, még nem baj. Nem tudom, hogy újra dobhatunk. Táj nekromanciának részleges meg... Aha. Végre bassza meg. Your muscles loosen. The tadpole breaks free of its deceased host. Your mind is your own again. For now. You're not ready. It's all right. Álomlátogató. Találj gyógymódot, értem. Nem döntöttünk, hogy miről lesz beszélsz, megöltük őt. Nem kellett volna őt megölni. Hoppász pajzs. Abszolút talizmán. Az abszolút kegyelem. Ha viselője az abszolút védjegyet viseli, akkor előnye van a halálmentő dobásoknak. Abszolút talizmán segítség. Oké, ez nekünk kell, basszus. Fanyarjegyzet. Az a nyálas druida, aki itt szaglászott. Nem csak valami sírrabló kalandor. Halsinnek hívja magát. Ronda név egy ronda fattyúnak. Váltottam vele egy-két szót, mielőtt a leserek a szőrös seggét a karongokba zárták. Azt mondta, szerinte valami romlott volna le bennem. Úgy gondolja, hogy segíthet megszabadulni a rothadástól. Mondtam neki, hogy nincs szükségünk senki segítségére, soha nem is kellett. Különösen most nem, hogy az abszolút megkedvelt minket. Azt mondom, hamarosan valami rothadás lesz benne. Rengeteg romlott hús van lent a karámokban, és amikor felvágjuk, gondoskodom róla, hogy elég sokáig életben maradjon ahhoz, hogy a férgek fészket csinálják belőle. Most már tudjuk, hol van. Lent van a karámba. Helszín, ugye? Megtudtuk, hogy a goblin, a túlélők mélyen a táborukba zárták Helszínt. Ott tarthatják fogva, a túlélte. Ja, de csak ha túlélte. El kéne innen húznunk amúgy. Ja, hogy a papni kulcsával ide be tudtunk jönni.
Hoppá, valaki... Jó napot kívánok, hát... Add ide azt a tekercsot. Siess már, Asterion. You've been caught in the act. So much for the perfect Hogy? crime. Visszaadjuk, nyugalom. You've won leniency, but lost your ill-gotten gains. De amúgy hogy vett észre, amikor... Na mindegy. You've wandered into a forbidden area. You sense it might be time to leave. $2160 goldért. F5. Be tudjuk szaladni a ogret. Próbálj meggyőzni. 22-t kell dobni. Gyerünk, baby, gyerünk. Meg is vagyunk. You managed to talk your way in. No easy feat. Imádom ezt a játékot. Aztán mondjuk ki is mehetnél innen, hogy én itt tudjak lopkodni. Aranyozott láda. Küldjük előtt, el lehet küldeni amúgy. You not supposed to be here. Leave. Miről beszélsz te? Milyen lév? Hallod, mindjárt. Mindjárt megölöm őt amúgy. Azt fogjuk csinálni, hogy szétválunk. Will ide hozzuk, itt fogunk vele beszélgetni, és mi kilapuljunk mindent. Gyere. Sure, why not? You not supposed to be here. Leave. Aha, ez a baj, hogy nincs időnk rájuk, akkor F5 ismét. Don't burn yourself. Your violence hasn't gone unnoticed. It's about Na to be gyere. returned in kind. Most már nem vagyunk ám gyengék. Gyere! Bill, mutasd meg neki. Ez mit csinál? Minden közelű lényt és tárgyat megrongál. De hogy itt kapjuk mi is. Jöjjünk hátrébb egy picit Will-lel. Ops. Nem figyeltem a reakcióra. Shadowheart-tal... Úgy lesújtunk. Ez miss volt, sajnos. Nézzük csak. Bye forever, pal.
Igen. Ja, megint tudunk. Aha. Tűkkitörés, őrület. A dühöngés fenntartása minden körben meg kell támadni, hogy jelenségért vagy sebzést kell szenvedned, értem. Úristen, nagyon kapják. Jó, most már jó erősek vagyunk amúgy. Azt a kurva! Kaja, az mindig jó. Na nézzük csak azt a healt. Mert ez F5. Állítólag kaptunk egy olyat, hogy az élet... Aha. Ez is újra termelődik. Rövid pihenő után. Na jó, most amúgy konkrétan mindent kilophatunk. Így van. I just help myself. És lefekszik aludni. Lakatkulcs, az nagyon kell. Alapvető méreg. Recept. Elolvassuk. Nagyon jó. Hogy ezeket még nem is azt vágtuk be, oda hülye vagyok, basszus. És ez mit is csinál? Abszolút talizman segítség, 5 gyógyítást. Ja. Ködjárás, 2 szintű megidéző varázslat. Jó, inkább ezt kérjük. Wits and blades always sharp. Lángoló kezek tekercs. Észleltünk egy erszényt is. Kivel vettük fel ezt? Jöjjj vele, jó. Well. Jó az. Ezt a rünnal kell menni, mert hogyha véletlenül párbeszédbe keveredünk, akkor szükség lesz a meggyőzés erejére, vagy a megfélemlítés erejére. That might be worth a look. That thing is small, and I am not. That thing is small, and I am not. Aha, és most már be se tudunk menni, mert nem tudunk lekicsinyedni, mivel nincs itt Gél. Megpróbáljuk ő vele. Csak
pislogok, mi? Bizony, hogy csak pislogok. Vele se tudunk többé lekicsinyedni. Kivettük azt a... Kivettük az álcázót mi. Aha. Szörnyű. Someone there? Can't afford to stay idle. Making me sweat. Na mindegy, akkor haladjunk tovább. Let's be quick. Megint ki tudja, hova keveredünk, csak mondom. Ismét... Kőtárcsa, itt megint valami puzzle lesz, vagy pedig csapdák mi. So, we have moving plates and some symbols. Ez kellett ide nekem meg már ez a csapdás rész, hogy milyen ez a puzzle, hát ez... Most pont nem akartam oldani ilyesmiket. What's that? Kar. Maradjatok itt, fiúk, lányok, mindjárt jövök, megnyomjuk azt a kart. Zárva. Itt nincs még egy olyan kar? Hoppá. Látjátok, ez lesz a szimbólum, ez lesz a trükk. Pedig valahol még fog lenni egy olyan kar, vagy több. Talán itt. Ilyenkor miért nem észlelnek amúgy? Álljunk rá a kőtárcsára. Ebből nem derül ki sok minden. Fogalmam sincs sajnos. Nem tudom, hogy mi lehet. Menjünk innen.
Ezért nem haladunk, mert mindig találok egy helyet, ahol elakadok. Menjünk itt fent. Maradjatok csak. Ez nekünk most miért jó, hogy itt fent jövünk? Nem értem. Egyiket már megöltük, ugye? Igen, hol volt, hogy öld meg az összes goblin vezért? Aha. Good papnő meghalt. Jó, akkor még van a Ragzlin főnök és a sötét elf. El akartam olvasni, erre felveszem. Na, akkor itt halt meg ő. Kijövünk. Ajtót csuk be. Elnézzünk itt a másik irányba, hát ha itt van a másik vezér. Aha, itt megy egy kínzás. Ő nem az, akit keresünk. Megnézhetjük amúgy, hogy mi folyik itt. Poor lad. I could give you peace, you know. But no. You gotta keep silent, don't you? Where do they flee to, you stubborn rat? Please, stop! Na, Here to see your friend, have ya? Come and join him if you like. Okay. Say we'll take over. His work is sloppy. He'll kill the prisoner too quickly. No, As the Shadowheart. symbol glows, power courses through you. Authority. Miért kínzod őt? Snuck in here with his mates, looking for some forgotten thing. Said they ran to some kind of grove. He doesn't want to tell us where it is, but he can't resist forever. Ez érdekesnek tűnik, hadd tegyem próbára. Bloodthirsty, ain't ya? Ha! Go on in, make him scream. Ó, Shadowheartnak tetszik, hogy... No! Please! Oké. Face the prisoner. Consider the implements provided. Then... És a Shadowheartnak tetszik, hogy kínozni fogjuk őt. Jó, ezt nyomjuk, mert ez a háttérsztori nekünk is talán. Nézzen szembe fogójjal
Vett figyelembe a rendelkezésre bocsátott eszközöket, aztán nem értnek egyet, nyugi srácok. Charred flesh wafts over you. Stop! Please! Stop this! Lehetne úgy brutálisan kínozni. Tépd le a körmét egy fogóval, tekerd fel a fogast és nyújts ki. Üssön egy bunkóbotot a térdébe. Támadjátok meg a goblinokat. A goblinokat nem támadhatjuk meg, srácok. Mert túl sokan vannak. Üssön egy bunkóbotot a térdébe. Please! Ott is van. To the east! Past the ruins and the bridge. They covered the gate with ivy. Look at him. You got him good. Na, ezért csináltuk az And we egészet. got what we needed. You weren't half bad for an elf. Drow will be happy when she hears it. Oh, this is good. Lost. Had a little sadist in you after all, didn't ya? Azt hittem, hogy le lehet rá. Spasm grips your chest. Your strength falters. An emptiness grows within you, Paladin. Something has been lost. I've broken your oath, Paladin. At the close of day, Úristen, bazza meg. for you. We have much to discuss. Megszegtük a paladináskunkat, és most eljött valami basszó állat értünk. The battered man hangs slack from his chains, barely breathing. The man coughs hard, but his eyes shoot open, and the color returns to his cheeks. Get away. Please. No more. Help. You could have killed me. No. Ez volt az egyetlen... Igen, amúgy igaz, hogy a goblinok ne öljék meg őt. Nyilván nem ez volt egyetlen módja, mert a goblinokat is meg tudtuk volna győzni. Just get these shackles off. Azt nem tehetem. A druid a halszín veled volt? Hol van most? I don't know. Oh. He changed into a bear, but I lost sight of him. I don't know if he's still alive. Aha. Kiszabadítjuk. Thank you. Lesz, ami lesz, basszus. Nem? The lock clicks and opens. Csak így az a baj, hogy most meg fognak támadni minket a goblinok. Thank you. I better go. Így van, Before they tényleg catch nem. us. I should be able to make it to the grove on my own. They need to know they're in danger. Okay. We... I was
with a group of adventurers. We came here for an artifact. It's called the Night Song. We tried to sneak past the goblins, but they ambushed us. I didn't think a pack of goblins could be so efficient. Orrejtegetik. They didn't hide it. I don't think they even know it exists. It was locked away years ago. Somewhere underneath the temple. The place was supposed to be abandoned, but when we arrived... Itt az más kincs. I'm not sure. All I know is there's a passageway to the Night Song. Brian had instructions, but the goblins got him. Briant kell megtalálnunk. They said they'd eat him. I have to go. I have to get out of here. Jó, tűnés. Nem érdekel, menj. Most komolyan Will kapott izét. Inspirációt. Nem. Jaj, de! Menj meg Liamet a Goblin. Ó. Na nézzük, itten van valami zúzott láncsa. Jó lesz. És az zöld volt. Aha. Az egy... Mi ez, Alex? Mi ez? Ezt te nem értheted, Alex. Nem értheted. Becsukom a ablakot. Egy szek. Mondom, ezt nem érted, tesó, mert ez magas lesz neked. Moving. Amúgy itt is át tudnánk ugorni, csak mondom. Átjáró, megyünk oda. F5. Most figyelj, Alex, hogyha nem tudod mi ez, bármit megtehetsz amúgy a bejátékba. Például átugrunk ide. És átmegyünk ezen az átjárón. Oké. Összeomlott barlangot, de nem férünk be sajnos. Faláda. Itt sok kizárnyitás. Ó. Ez nagyon jó. Ő amúgy még nem tudom, hogy... Mi ezek a hangok? Will tud használni pajzsot? Na. Szereti védelem rövid pihenésenként egyszer, ha 50%-os életerőpont alatt vagy, az sebzés kapsz 8 ideiglenes életerőpontot nyersz. Megnézzük, Will szereti a pajzsot. Aha, elmegy neki. Menjünk vissza. Mit csináltál már, Alex? And I'm off. Worth a try.
Careful, I bite. Az eskü megszegve. Megszegtett szent esküdet és elállítod a hitedet. Többé nem használhatod az eskücsatorna tölteteit. Mi van? Mi? Nem játszunk ilyet. Atyaisten. Azt a kurva. Ezt nem játsszuk el. Én nem tudtam, hogy ad rám ez ilyen örökös debufft. Nem láttam, azért haladtam tovább. Ja, akkor menjünk innen ki. Jaj, de megint itt vagyunk. Gyorsan észleljük itt a dolgokat, aztán megyünk tovább. What now? So, we have moving plates and some symbols. That's curious. Hardly a challenge. Wow, eddig ez nem működött. Jó, hogy visszajöttünk. Eddig nem tudtunk zárni rajta. Mi a fasz? Jézusom, baszki, most meg kéne menteni megint a csávót onnan, de most erre is el lehet jönni. Aha, innen megyünk ki, ezzel a mély sötét. Ez a mély sötétnek egy másik bejárata lesz. Nem. Nem. Nem, bassz. Találtunk egy rejtett zugot. Akkor haladunk itt tovább. Csak jönne közel picit a monitor. Hogy lássak is belőle valamit. Ládák. Bőrcsizma, könnyű kalapács. Ez mi az Isten nyila? Raphael, hello. What manner of place is this? A path to redemption? Or a road to damnation? Hard to say, for your journey is just beginning. What would suit the occasion? The words to a lullaby, perhaps? The mouse smiled right. Miért érzem úgy, hogy ő nem ember? Olyan tieflinges formája van neki. Down came the claw, and that love was that. They do know how to write them in Cormier, don't they? Well met, I am Raphael,
Vagy mégse. De mit keres itt a goblinoknál? Szép szavak, ha meg akarsz fenyegetni, ne álcázd. Why, I never. You're paranoid, aren't you? Must be the surroundings. Rather bleak and lonesome. One feels so exposed. This quaint little scene is decidedly too middle of nowhere for my tastes. Come. What the fuck? There, middle of somewhere. I don't like this at all. Nekem se. Tudnál pontosabban fogalmazni, mint valahol? The house of hope, where the tired come to rest and the famished come to Láttátok a feed képet? A falon. Go on, partake, enjoy your supper. After all, it might just be your last. Call it a ninth sense. What's better than a devil you don't know? Ördög. A devil you do. Fuck. A Cambion. Cambion. Am I a friend? Potentially. An adversary? Conceivably. But a savior? That's for certain. Mi a fasztól mentettél meg, haver? Nem érdekel, hogy mi vagy, engem az érdekel, hogy mit akarsz. A mere trifle. How dear is one's soul, really? A rhetorical question, of course, but let me venture an answer. It's worth very little with a tadpole in your head. One skull, two tenants, and no solution in sight. I could fix it all like that. De mindenki meg tudja oldani, de még mindig senki nem oldotta meg. Rafael, már értem. Rafael. Bármit megteszek, hogy megszabaduljak a parazitáktól, ezt át kell gondolnom, Paladin. Én egy esküt szolgálok, nem egy ördögöt, a becsületem nem eladó. Take all the time Egy shadow hát helsel. but make up your mind before you're counting down with tentacles. Try to cure yourself. Shop around. Beg, borrow, and steal. Exhaust every possibility until none are left. And when hope has been whittled down to the very marrow of despair, that's when you'll come knocking on my door. Hope. Such a tease. That's what separates us from the devil, soldier. They think our greatest strength is a weakness. És ha mégis el akarom fogadni ezt az üzletet, hogyan találok meg? A végén én nevetek utoljára, vigyél vissza. Nem támadjuk I'll neked. be around, watching you squirm like a tadpole through a nice juicy brain. All those pretty little symptoms, sundering skin, dissolving guts, they haven't manifested yet, have they? One might say you're a paragon of luck. I'll be there when it runs out. Visszahozott. De most miért vitt el?
Mi a szar ez a hely? Annyi kérdésem van, bassza meg. Ősi, úristennek örülök nagyon. Kovácsoló tudsz. Vödör. Nem tudjuk begyújtani és csinálni itt valamit? Ez fast travel, ugye? Gyertek, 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 nem maradjatok le. What the fuck? Ez már a mély sötét mi? Ez már a mély sötét. Azt a kurva. És itt ki lehet ugrani. Sőt, ki lehet sétálni. Na, nézzük csak meg. Nem nézzük meg. Nem megyünk mély sötétre. Igen, hát itt a Minotaurus. Ez a mély sötét. Mindegy, kinyitjuk a kaput, de menjünk innen a francba. De most már legalább van a mély sötéthez egy gyors utazási pontjunk. What's in it? Segítség! Gyere már! Jézusom! Ja, hogy akkor ez ölte meg a Minotaurust. Ez milyen sisak vajon? Ugyanolyan szarul néz ki, mint a többi. Jó, akkor gyertek ti ide. Kérlek, Árad, jönnél. Nem értem, komolyan meg mindig a irányítása annyira fura. Nézd meg, bazd meg, nézd meg! Mindjárt agyvérzés kapok, esküszöm. Jó, hát akkor ezt itt nem tudjuk így lekapcsolni. Mi van a varázslóval?
Gale megint pusztul. Csak tudnám, hogy hol van. Ő itt. Just a talk, then. My condition likes being ignored as little as I do. I must consume another artifact. And soon. Jaj, ne. Thank you. Lehet, hogy ráadtunk neki, ami rajtunk van. Good gods. It hardly has any effect. Oh, Mistra, have mercy on us all. Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. I might just be about to remedy that. You have to know who I was. You have to know who I really am. What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself. The Lady of Mysteries. The goddess Mistra. She revealed herself to me and she became my teacher. In time, she became my muse. And later, even my lover. Oh, yes. Oh, yes. We enjoyed each other's company. Body, mind, and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface of the weave. Mistra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. Pontosan hogyan próbált átlépni ezeket a határokat? Though not, I think, my methods. I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Ezért nem jobb élet magunkkal hozni, mert mindent megesz, és nem elég neki. Smiled and told me to be contented. But inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Egyenesen mocskosra kérem. Suffice it to say, I obtained an obscure and ancient book that had locked away inside a much coveted prize. It was a fragment of primal weave locked out of time, locked away from Mistra herself. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Igen. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mistra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Here. Place your hand over my heart. Let me show you. Megint meg akar melegedni velünk. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you in, into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book bound and suddenly opened. Inside there are no pages,
Only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry? Mi milyen formában nézzük őt, bassza meg. Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. This Netherese blight, this orb, for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. As long as I absorb traces of the weave from potent enough sources, remains quiet. Were it ever to fully Itt destabilize. mindenkinek van valami a belső szerveivel, baszki. Meg fogsz halni. Nem hiszem, hogy ezt hallani akarom. Hát most nem. Akkor is elmondtam, baszki. Magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic, I'd say even a fragment as small as the one I carry. Akkor is elmondtam. Level a city the size of Waterdeep. Jogom lenne megölni téged. We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this. It must feel like a betrayal. Jó. Say the word, and we'll part ways. Szia. That is a great relief. Yeah. A great relief indeed. You truly are a soul that steals my own. From all my new rallied heart, I thank you. I thank you all. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Now, even I am tired of the sound of my own voice. Azt elhiszem, baszki, már egy órája Let us dumálsz. venture forth. Gyerekek, ennyit beszélni. És mit evett meg amúgy? Én megölöm. Megette a ruhánkot. Nem ugye? Nem. Basz meg a kurva életbe. Step lightly. A nap vége. Na jó, pörögjünk, pörögjünk, pörögjünk. Kéne mennie. Menjünk, együnk. Jaj, nem. Így, úristen, már nem lesz kajánk, srácok. Na jó, pörögjünk, nézzük, mert megtalálunk még egy goblin boss, legalább egyet, és aztán végzünk. Így is megint majdnem 1,5 órája megy. Megint van valami. Ó, itt őrzünk. I promised I'd be back. Szia. Don't worry. I have things under control. For now. You haven't been using the parasite's power. You think you don't need it. But things haven't gone as you expected. You hoped the fey magic of the hag might be enough to remove your tadpole. But it wasn't. Ő mondta. You're desperate to be rid of it. Understandable. But you're looking for solutions in the wrong places. De akkor hol kéne keresnem? Vagy szóval mit kell mondd el, ki vagy?
Your parasite is unusual. It is wrapped in magic that prevents its removal. Until the source of the tadpole's magic is destroyed, any attempt to remove it will De kill a parazitának a forrását már megöltük, nem? you. Ott volt a You Mindflyer. only lost an eye. You could have lost much more. The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerun. I am not sure yet. To find the answers, we must first find the source. These parasites are more than a lithid spawn. They are vessels for control. The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god. You witnessed it yourself with Priestess Gut. That is how the cult of the Absolute is spreading. The highest of their rank, the True Souls, carry a tadpole just like yours. It is how they receive their orders. It is what makes them obey. Szóval az igazolák When neki. the order to transform is given, it will not be a matter of days. They will be mind flayers in an instant. Were it not for my protection, so would you. Szóval ki vagy te? It's complicated, but I'm an adventurer, just like you. Just like you, I was infected with a mind flayer parasite. Just like you, I seek to be free of it. Mondom, itt mindenkit I've been trying megfertőzött to amúgy. escape from this evil for a long time. Once, I almost succeeded. Now, through you, I've been given a new chance. You can go where I cannot, and I can protect you from that evil. If we work together, we may turn this around. Hells, they need me. I have to go. Mi folyik ott? The power I used to protect you, I stole it from someone. They want it back. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down. You must discover the source of the magic that controls the parasites before that happens. The cultists are gathering at Moonrise Towers. Use the powers your parasite gives you to convince them you are one of them. And when you find the source of their magic, destroy it. Go. Our freedom depends on... Úristen, annyi questét kapunk, gyerekek. És most milyen sorrendben kéne ezt csinálni? Ha nem nézzük meg azt a boss, mert elszívta energiámat ez a sok párbeszéd. Nézzétek meg, 1,5 órája megy a stream. És konkrétan semmit nem haladtunk, csak annyi, hogy még volt egy harc. Lehetetlen, annyira hosszú ez a game, és imádom, brutális. Nézzük a kutyus mit akar. The dog wags his tail, a small bag clenched between his teeth. Mi van nálad? Ilyen nincs, baszki, egy kutyát nem tudunk Na, azért mondom. He gives in and surrenders his find to you. Scratch's tongue lolls out happily, his tail wagging even faster. Csontot adott szegény. Ezt nem kérjük. Na? Te csont, gyere. Kapd el. Visszahozza, de nem kérem.
innen fogjuk folytatni akkor legközelebb, mert nagyon lefárasztott ez a párbeszéd. Én csak ilyen, nem tudom. Ez a jó mentés. Nem. Ide. Jó. Holnap találkozunk, srácok. Sziasztok.